Üdvözlöm Önöket! A következőkben az Egyenlítő TV győri oknyomozó filmjét tekinthetik meg. Miközben arra a kérdésre kerestük a választ, miért vonta ki a Fidesz Szijjártó Pétert a párt frontvonalából nagyjából 2 évre, megdöbbentő dolgokra bukkantunk. Szijjártó panamázásán túl bemutatjuk a győri önkormányzati botrányokat, a Fidesz támogatásával felújítás küszöbén álló hősi emlékművet és a gyanús polgári körökből kinőtt szélsőséges szerveződéseket. Következő összeállításunkban pedig az országos média többéves hallgatását megtörve bebizonyítjuk, Szijjártó Péter igenis együttműködött Cuslág Jánossal a pénzosztási mutyiban, és ha Cuslág János joggal ül a vádlottak padján, akkor egy hely biztosan üres mellette, Szijjártó Péteré. Tartsanak velünk! Útjára engedem, csak annyit mondom meg nekem, hogy milyen autóval érkezett. Nekem van egy 4-es Audim, még a kosárlabda klubban, aminek én elnöke vagyok, még onnan kaptuk. Picit belepirult ebbe a kérdésbe. Igen. Nem vártam. Ja, nem várta, csak ezért. Íme Szijjártó Péter, a Fidesz reményteli fiatal szóvivője, a Fidelitas nemrégiben leköszönt elnöke, jelenleg Orbán Viktor kabinetfőnöke. A fiatal politikus szűk 2 évre eltűnt, kivonták a forgalomból. Valószínűleg nem az előbb említett Audi miatt, bár ez is egy érdekes történet. Szijjártó évekig a győri női kosárlabda csapat elnöke volt. A csapat kiugróan nagy összegű támogatásokat kapott a fideszes vezetésű várostól, a támogatások megszavazását Szijjártó nem érezte kínosnak, sőt. Szijjártó Audiját is a csapat bérelte. Nemrégiben szociális demagógiából építkező pártja kínosnak találhatta az ügyet, ugyanis a politikus lemondott a csapat elnökségéről, mely úszik az adósságban. Úgy gondoltuk, meglátogatjuk a csapatot. A sokmilliós támogatások és a temérdek adósság arra enged következtetni, hogy a város büszkeségei bizonyára kiváló edzést kaptak és sikert sikerre halmoznak. Mikor megérkeztünk a sportcsarnokhoz, a lányok épp edzésre érkeztek. Legnagyobb meglepetésünkre a tablójukat nem találtuk meg. Mikor a portástól útbaigazítást kértünk, meglepő választ adott. Nincs tablójuk, mert eredményt eddig még nem értek el. Nem volt sok időnk ezen morfondírozni, ugyanis hamar megtudtuk, bevett szokás a helyi fideszesek érdekeltségeinek, vállalkozásainak közpénzt osztogatni, pályázatokat úgy kiírni, hogy csak a képviselők és a rokonaik nyerhessenek. Vegyük például ezt az utazási irodát, mely a helyi Fidelitas elnök és családja tulajdonában áll. Vagy ezt a modern autómosót, melynek támogatását a felvételen látható tulajdonos, fideszes képviselő rokona találta érdemesnek közpénzekre. Így már érthető Szijjártó Péter Audijának és az eredménytelen kosárlabda csapat adósságának története. A Fidesz szóvivője csupán a helyi trendet követte. Folytattuk kalandozásunkat Győr városában. Meglátogattuk a gyönyörű, bár az építkezések miatt zajos Széchenyi teret. A térről érdemes tudni, hogy a márványt a fideszes városvezetés személyesen választotta ki, természetesen a közbeszerzési eljárás előtt, és most jön a lelemény Olaszországból. Ami már azért is érdekes, mert ezek a kövek bizonyíthatóan magyar vállalkozóktól az internetről is beszerezhetők, potom 68 millió forinttal olcsóbban. De ezen már meg sem lepődünk, inkább meglátogattuk a helyi Fidesz irodát, hogy magunkra rejtett kamerát és diktafont szerelve, csak úgy hírtévés módon, információkat szerezzünk a helyi mutyik hátteréről. Akciónk sajnos kudarcba fulladt, mert az iroda zárva volt, elköltözött. Innen, ide. Megkérdeztünk egy helyi ingatlanost, hogy nagyjából mennyivel lehet drágább a belvárosi, patinás irodaház bérlése, mint a korábbi szerény panelház alaksora. A válasz nem lepett meg minket. Nagyon. Hamarosan, épp úgy, mint Szombathelyen, Győr városában is gyanússá váltunk. Elkövettük azt a főben járó bűnt, hogy egy demokratikus országban
egy demokratikus párt irodáját filmeztük az utcáról. Bekapcsolt a Fidesz reflex, azonnal kicserélték a központban megírt sajtóközleményben a Szombathely szavakat Győrre, és provokátornak kiáltottak ki minket. Mindezt természetesen kiegészítették a legmocskosabb és legaljasabb kampány azért fordulattal, mert most ezt kell nyomni, a vezér eldöntötte, fideszes közlemény nincs mocskos kampány nélkül. Győri túránkat lazításként a helyi nácik filmezésével töltöttük. Megtaláltuk ezt a nénit és ezt a bácsit. Ők igazi harcosok és házasok. A bácsi egy nagyon hosszú nevű hagyományőrző egyesület elnöke. Na, mindjárt azzal kezdem, hogy a Szent László Határőr Hagyományőrző Egyesület azért alapíttatott, azért. És a felvételünkön látható hősi emlékmű felújításáért küzd. A fideszes városvezetés természetesen milliókkal támogatja az ügyet. Most már ezt a város befogadta, tehát most már ezt mindenképpen meg kell csinálni. Jó? Hiába a potenciális jobbikos szavazó is szavazó, a Fidesz pedig képes minden igényt kielégíteni. Önöket nem emlékezteti valamire ez a hősi emlékmű? Szerencsére az avatásra is kaptunk meghívást. A hősök vasárnapja előtt való este. A bácsi felesége is érdekeseket mesélt nekünk Győr városáról, a magyarságról, Trianonról és hasonló mindennapi problémákról. Elsősorban magyar programmal, magyar zenével, magyar fellépőkkel és magyar számokkal, és tehát, hogy megjelenjenek a külsőségben és a magyar nemzeti viseletnek a különböző adaptált, illetve eredeti formái. Azt is megtudtuk, hogy az ő egyesülete Orbán egyik polgári köréből nőtte ki magát, és léte a Trianon emlékmű állításakor érte el célját. Kérdéséhez csak az a baj, hogy engem is le kell lőni. A helyi nácik tanulmányozása után visszatértünk a városházára. Mivel eddigre már krimináltak minket, szívünkben telve félelemmel léptünk be a városháza kapuján, hogy megtekintsük Borsi Róbert, a Fidesz győri frakció szóvivőjének sajtótájékoztatóját, mely rólunk szólt. Borsi egyébként a Szijjártó-féle női kosárlabda csapat tulajdonosánál dolgozik ügyvezetőként, és a csapat 125 milliós önkormányzati támogatását ő is megszavazta képviselőként. A sajtótájékoztató hosszú és unalmas volt, a sajtósok sem igazán értették, így csak néhány részletet osztanánk meg önökkel. Abszolút, és mondjuk egy beszélgetésből nem is az, hogy azt vágják be, ami elhangzott, hanem ezeket úgy próbálják meg összevágni. A levélbe kérték azt, hogy írjuk bele a topikába, a levél tárgyába, hogy egyenlítő. A sajtótájékoztató után megkérdeztük Borsi urat, hogy az általa említett összevágás nem jellemző be inkább a Fidesz országos kampányára. A válasz beszédes volt. Mi a különbség között, a negatív kampány között, meg a plakát kampány között, ami megy az országban, ez a Gyurcsány-Bajnai humval, tehát hogy ilyen politikusokat vágnak össze, hogy önök hogyan látják, hogy itt a módszerek főként a különbözőek, hogy az üzenet a két kampány között. Bocs, egy picit megálltunk. Győri városnézésünk végére értünk. Így elérkezettnek láttuk az időt, hogy utána járjunk a Cuslágügy agyonhallgatott jobboldali vetületének. A váratlan fordulat akkor állt be, mikor elektronikus postaládánkba egy hangfelvétel érkezett. A felvétel egyértelmű bizonyíték Szijjártó és Cuslág bűnös kapcsolatára. Mi már tudjuk, hová tűnt Szijjártó Péter. A felvételt vágatlan formában hamarosan önök is megismerhetik, ha legközelebb is velünk tartanak.